Na sziasztok srácok, hát üdvözlök mindenkit ismét ebben a mai videóban. Ahogy már megszokhattátok, ismét eljött ugye a csütörtök, és ezzel együtt a heti frissítés is a GTA Online-hoz. Én szerintem ezen a héten vannak brutál jó dolgok, úgyhogy mindenféleképpen érdemes lesz játszani. Szerintem ne is húzzuk tovább a szót, hanem nézzük is meg, hogy miért mondom ezt. Nos, bejelentkezési bónusz olyan formában, ahogy szokott, az most nem jött. Viszont új pódiumautó az igen, méghozzá nem is akármilyen. Milyen jó a rímet. Nem más került fel a pódiumra, mint a Deluxo. Hát gyerekek, amikor én megláttam, hogy ez van a pódiumon, éppen reggeliztem, és nem viccelek, kiesett a kezemből a kajám. 4.721.500 dollárba kerül eredetileg, de még a trade price is 3,5 millió fölött van, szóval egy iszonyatosan drága járműről beszélünk. Egyébként a Doomsday Heist update során került be a játékba, és azóta én szerintem elég nagy népszerűségnek is örvend a játékosok körében. Őszintén nagyon-nagyon sok sikert kívánok mindenkinek a kipörgetéshez, hiszen tényleg nagyon sokat lehet ezen spórolni. Remélem, hogy sikerül mindenkinek kipörgetnie, úgyhogy még egyszer sok sikert és sok szerencsét kívánok hozzá. És akkor jöhetnek is az akciók, annyira nincs most túl sok, de ami van, az szerintem nagyon jó, például 60%-kal olcsóbbak most a hangárok, illetve ugye az összes fejlesztései is, és így mindössze 480 ezerbe kerül, ezt mindenféleképpen érdemes lehet kihasználni. És jöjjenek a járművek, mert sajnos csak ennyi ingatlan volt. Például a P996 lézer 60%-kal olcsóbb, és így most 2 600 ezerbe kerül csak. Azért hozzátenném, hogy eredetileg 6,5 millió, ami brutál szerintem. Aztán itt van a Devastate, ez is féláron van, jelenleg 897 ezer dollárba kerül így. A Buzzard helikopter is féláras, mint ahogy innentől már igazából minden, ez pedig 875 ezerbe kerül. És hát végül, de nem utolsó sorban a Schlagen GT is féláron kapható, ami pedig 650 ezer dollár. Sajnos több akció nincs, ezeket kell most kihasználni és ezekkel kell most beérni, viszont pénzszerzési lehetőség van, nem is akár milyenek, úgyhogy nézzük is. Először is dupla szorzós az Air Freight Cargo, tripla szorzós az Air Force Zero, a Stockpile, illetve a Top Fun Missionök. Szóval ezeket lehet most szerintem érdemes csinálni a héten, egyébként a menün belül itt tudjátok elindítani. Nyilván a háromszoros pénz és a háromszoros RP az nem egy elhanyagolható dolog, úgyhogy mindenféleképpen csak ajánlani tudom, akármelyiket is szeretitek vagy szeretnétek játszani. És akkor nézzük meg a szokásos két time trialt, és a végén pedig megmutatom majd az eheti legjobb pénz és RP szerzési lehetőséget, tényleg nagyon jó lesz, úgyhogy várjátok ki. Ezen a héten az RC banditos time trial a Little Seoul Park, egy 1/10-es időt kell megdönteni. Nagyon régi pálya, rengetegszer volt már benne a heti frissítéses videóimban is, meg tényleg nagyon sokszor volt már csak így simán time trialként is bent a játékban. Sajnos most nincsen rajta sem tripla, sem dupla szorzó, tehát csak a szokásos 102.000 dollár lesz a nyeremény, nyilván zárójelben van a csak, mert alapvetően ez is egy tök jó pénz érte. Tényleg nagyon könnyen teljesíthető, nem tart tovább, mint egy perc, max egy picivel, hogyha úgy érsz be, de abszolút egy nagyon könnyű pálya és egy nagyon egyszerű, szórakoztató pálya, úgyhogy mindenféleképpen ajánlom, és könnyen meg lehet csinálni, ez a lényeg. És akkor nézzük a sima time trialt, ez a Cypress Flats, ez is egy nagyon régi, nagyon sokszor ismétlődő pálya volt, 2 perc, 7 másodperces idő van megadva, tehát ez azért egy picivel tovább tart, mint a sima RC banditos, de szerencsére egy nagyon egyszerű útvonal van megadva, vagyis hát azon kell végigmenni, hogy teljesítsd. Igazából végig egyenesen. Van benne egy vagy kettő jobb kanyar, egy a közepén, meg egy a végén, de ennyi. Nagyon egyszerű ez a pálya. Én egy Bati 801 RR motorral tudtam teljesíteni, szóval ezt bátran ajánlom mindenkinek. Szerintem ez a pálya nem fog senkinek sem gondot okozni, vagyis hát reménykedem benne. És ugye, hogyha beértek, akkor természetesen itt is megkapjátok, illetve jóváíródik a 102.000 dollár, ami szerintem több mint jó és több mint korrekt. Úgyhogy térjünk is rá arra, amit az előbb már említettem, és ami szerintem az eheti legjobb pénzszerzési lehetőség, az egyik legjobb RP-szerzési lehetőség, és az egyik legjobb bónusz. Most egy kicsit elszóltam magam. Ez nem más, mint hogy aki a következő 7 napban legalább 10 darab napi kihívást megcsinál, az kapni fog ajándékba 1 millió dollárt, 1000 RP-t, illetve ha ez még nem lenne elég, akkor egy ajándék beer hetet. Tudjátok, ez a különleges sapka, csak egy másik változat, mint ami a karakteremen van, de egyébként hasonlóan néz ki. És nyugis rácok, biztos vagyok benne, hogy nagyon sokaknak ez a napi kihívás dolog, amit mondtam, ez egy picit ilyen kínaiul hangzott,
vagy lehet, hogy nem is tudtatok róla, hogy van egyáltalán ilyen, semmi gond, meg kell nyitni az inventory-t, és azon belül az Objectives menüpontra kell rámenni, és ez kiadja nektek azt a három kihívást, amit meg kell csinálnotok az adott napon, és egyébként ugye ez nem játékbeli nap, hanem a rendes nap, nem tudom máshogy mondani, tehát rendes naponta a való életben kell ezt nézni, tehát úgy adja ki 24 óránként ezt a három kihívást. Nekem például most az van, hogy vegyek részt egy stunt versenyen, pipa, táncoljak egy nightclubban, pipa, és hát repüljek egy drónnal, ami szintén pipa. A bal alsó sarokban láthatjátok, hogyha tudtátok teljesíteni. Szerintem egyébként úgy átlagban nagyon egyszerűek és könnyen teljesíthetőek ezek a napi kihívások, és tényleg mindössze 10 darabot kell megcsinálni, ami 4 nap alatt meg lehet, hogyha minden nap odafigyeltek és felmentek és megcsináljátok. És azért szerintem 1 millió dollár, 1000 RP, illetve hát ugye az ajándék sapka, ami azért elég különleges, mindenféleképpen egy elég vonzó dolog lehet. Jó tanácsként talán azt tudnám mondani, hogy ha valamit nem tudtok, vagy nem értitek, ami oda van írva, akkor azt írjátok be YouTube-ra, meg mögé, hogy GTA Online, és 110%, hogy találtok róla videót. Nagyon sok ilyen útmutató van, leginkább külföldi videósoktól, de tényleg rengeteg ilyen olyan tartalom van a YouTube-on, amiben elmagyarázzák, vagy megmutatják, hogy kell csinálni, úgyhogy tényleg biztos vagyok benne, hogy tudni fogjátok majd az összeset. Szóval a következő egy hétben 10 napi challenge-et kell megcsinálni, és akkor jóváíródnak az ajándékok. Nagyjából ennyi lett volna ez a mai videó, én nagyon szépen köszönöm a figyelmet, legközelebb találkozunk, én Dani voltam, sziasztok!